Sziasztok, üdvözlök mindenkit ismét itt sokra szeretettel, Anubis vagyok, köszi, hogy itt vagytok, köszi, hogy bekövettetek, köszi, hogy nézzétek a tartalmakat, hogy lájkoljátok őket is, köszönet a feliratkozóknak, támogatóknak. Mindenkinek szép napot, és ismét itt vagyunk, és Hogwarts Legacyt folytatjuk, fiúk, lányok. Épp hogy ideértem, mondjuk úgy, így délelőtt fél héttől én egész, tehát 15-ig, 20-ig kb. Az ákkal játszottam, farmoltam, legyőztem 2 közepes szintű bosst, csak hogy tudjátok, egy kis info nektek. Én ugye a szerver csak január 5-ig megy, és addig a fő bosst is le szeretném győzni. Úgy nézem, hogy minden oké. Szóval utána meg még telde volt más is, egy kis rendrakás, pont. Azt így meg ugye ebéd, meg reggeli egybe, szóval azt is így 5 percre kb. Így bekapcsoltam a gépet. De itt vagyok! Hello! Neked is! Szóval akkor most először Hogwarts Legacy-vel játszunk, és utána meg 16-15-től a Carrefour Sale 2023-as szimulátorral, mert 2 nap ezelőtt jött hozzá karácsonyos update. Ez ugye a karácsonynak lassan vége, vagyis vége most már, meg talán második napján jött, vagy utána egy nappal, várjátok, ma van péntek, 2 napja jött az update, péntek, szerdán jött, karácsonynak már vége volt, na mindegy, jobb később mint soha, de most jött hozzá egy kisebb update, ilyen karácsonyos téma update, meg egy-két dolgot változtattak, szóval azt fogjuk úgy zsarnó után 16-15-kor megnézni. Ilyet fogtam. Ilyen kacsacsőrűt. Ez tök jó, hogy így a menüben is mindig van valami, történik valami. De szerintem nem ilyen szalmakalpon van, ezt tegyük hozzá. Mert jó előérzetem. Szerintem vágjunk is bele, én azt mondom nektek. Ebben a játékban is oly gyorsan néz idő, hogy jaj, csuhaj. Szerintem az nem kell senki elmondani. És van mit csinálni mondjuk úgy. 19 óra benn van a játékban. Az szép. Itt vagyok. Én vagyok itt. Megjöttem ide. Na, várjátok. Minden varázslatból legyen egy benne, hiába ezek a legjobbak szerintem, de ugye amilyen színű az ellenségnek a pajzsa, olyan mágiát kell ellene használni, mondjuk úgy, hogy ugye áttörjük. Szóval itt vagyok, és akkor ha már úgyis éjszaka van, meg kéne keressük a kocsmát, és nem azért, hogy igyak, hanem azt szerintem ez lesz, hanem ugye itt van holdkő. Itt a lépcső. Jövök. Eleve most szó szerint éjszaka van. És akkor így föl tudjuk venni. Ezek szerint ezt éjszaka mentettem? Mine now, demi guys. Nem tudom fölvenni valahogy. Vagy ezekre rá kéne, hogy világítson a hold. Várjátok egy picit. Wingardium Leviosa. Nem. Nem tudom mozgatni. Pedig éjszaka van, látjátok. Expelliarmus. Defender. Na nézzük meg, hogy hol tartottunk, mert én már nem tudom, pedig csak egy napot hagytunk ki. Úgy szólván.
találkozz a bújd. Na, az biztos nem tesztepülés. Ejtek el a kastélyban, igen, ezt még nem néztem meg, nem csináltam meg, egy igaz barát. Oh! Itt vannak, hogy menj vissza. Roxmolt és minden falucska. Aha, szóval a falukban vannak. Ebben a nagyvárosban, vagy városban és a Roxfortban. Csak éjszaka tudom begyűjteni. Jó, de hát éjszaka van, haló. Hát látjátok már megint. És akkor kaptam bagolypostát is tőle. Jó. Adottságok. Van egy pontom. Oké. Azt még hagyjuk. Rebellion. Szerintem különben streamen kívül fogom összegyűjteni, ezt tegyük hozzá. És nem tudom, hogy szerintem én nem elküldetésre kattintottam, ezt tegyük hozzá. Hanem... Na jó, lehet, hogy elkattintottam. Ide. Ha már úgyis itt vagyunk. Nézzük meg, hogy beszélj Szónánál 3 sepűben. Jó, beszéljünk. Gondolom kell neki valami kis segítség. Ez is ugye egy mellékküldetés lesz. Jövök! Glad you came. Itt vagyok. Csak eszek egyet, jó? Úgy. Jó kis kenyér, vagy csönnel, vagy mi volt az. Na nézzük. Hello, Serona. I received your owl. How are you? Hello, my friend. Did you ever find Lodgog? I did, thank you. In fact, we're working together to try and rein in Ramrock. Are you? I suspected you and he would get along. Perhaps best I don't know details of your plans. And I shall refrain from telling you to be careful yet again. But I hope you will be. Of course. Your owl mentioned you're needing my help with something? I do. I thought you might be just the person to do a favour for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. I don't believe I've met Mrs. Sprottle. She's lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stayed with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wiggenweld potion. And you could retrieve something of mine in the process. A box, full of old letters and such. Miért ne? Várjátok, ennek egy előnyelőfőzet. Gondolom, azt nekem kell megfőzni, szóval akkor lehet, hogy jobb, ha azt előbb megcsináljuk. Why does Mrs. Sprottle keep a supply of Wiggenweld potion on hand? Dot's a skilled potioneer. She's been supplying travelling vendors with Wiggenweld potion. An ordinary precaution that has, unfortunately, become a necessity. What with Ranrock's loyalists disrupting the trade routes. Okay. Ott felejtette. Why did Mr. and Mrs. Sprottle have your box of letters after all this time? It's one of a few that I had when I was young. Dot found it when she was clearing out a closet. Can't imagine what's in there. Probably terribly theatrical. The ramblings of a teenage witch and her friends. You're welcome to take a peek inside, if you do find it. To be honest, I'd imagine it contains some lovely memories. Nyugodtan nézzünk bele. Okay. I'll try to go and see her when I can. It would mean the world to me, and to Dorothy. Aidan was bringing the box of letters to me when he was taken ill. Dot can tell you where he might have dropped it. Ah, okay. You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Please do give Dot my love. Ember. És itt is lesz még valaki, aki majd ad nekünk egy mellékküldetést, ahogy látjátok. De szerintem én azért jöttem a faluba, hogy vegyek
mérges csápfű és kínai kapfogó káposztának a magját, meg ilyen mandragórának a magját, mert ugye otthon tudunk termeszteni, és ugye elég egyszer elültessük ahhoz, hogy amikor leszedjük, akkor ugye folyamatosan teremjen, így nem kell mondjuk úgy vegyek. Viszont... Többnyire kettes szintűek ugye a zárak. 1-2 van, ami egyes szintű, de az igazából minimális, ahogy látjátok. Ez a másik kocsma, aha. Jó felé haladunk. Tehát tudok menni. Nem jó felé haladok? Várjátok, hol vagyok? Egy napot az ember kihagy... Nem vagyok rossz helyen. Oda akarok menni. Hát ugye itt tudunk venni magokat. Ő is ad majd feladatot. Welcome. Come on in. Now, where was I? Right. Oh, yes. Eladjuk a dolgokat, mert többség az úgyis pocsékabb, sőt valószínűleg mind pocsékabb. És nálam nincs ilyen mag, szóval gondolom a másik hölgynél lesz. Ott, tudjátok. Menjünk oda szépen. Ottan fönn. Már megyek! Így mely gyorsabban oda jutunk. Ezeket a holdköveket majd inkább így megpróbálom, fiúk, lányok, mondjuk úgy Steamben kívül összegyűjteni. Mérges? Mennyibe kerül? Oh, I'm always thrilled when a young one makes a wise purchase. I can tell you'll go far. Jó, de legalább megvan, ezt tegyük hozzá. És egyszerűen elég megvenni. Mindegyikből teszünk le ugye egyet, és akkor az folyamatosan termel. Hogy lement a... Hát lement a manim. De csak egy picit. És még itt sem lehetett ülni. Mi, ez is a faluba vagyok? Vegyünk egy kis nyersanyagot. Ha, itt már enged a játék. Szóval ez kell nekem, és a 3-as. És akkor mehetünk is. Turbót bekapcsoljuk. Abandoned long ago, no doubt. Egy olyan előérzetem, hogy itt van valami. És a megérzéseim mindig jók. Ó, valami egy nyakba való azonos. Hát gondolom egy sál lesz. Már más kérdés, hogy milyen sál. És voltam én ebben a faluban esetleg? Voltunk, oké. Upper Hogsfield.
find Mrs. Sprottle. Welcome to Upper Mi is voltam itt? Charming Hamlet. Don't tell the residents of Lower Hogsfield I said that. Wonder who lives here. Nem sok mindenki. Thought dark magic was the answer. Mindjárt jövök. I reckon Rookwood's played a hand in his disappearance. Aloha Mora. Alahomora. Hú. Már mindjárt átfordítom az egészet. Úgy. Megvan. Jön a parton, itt van valaki? Csak kölcsönösszünk dolgokat. Ó. Hatalmas asztal. Az jó. Nem félek át. És dolgozószoba. Kanapé, nézik a tévét. Ágyikó. Bár anszorzó miért van ott, azt nem tudom. Gondolom ott föl lehet ugrani, mondjuk úgy. Jó? Revelio. Aloha Mora. Ha már itt vagyunk. Akkor már leadjuk itt. Vagy lehet, hogy felhős az ég is. Az miatt nem tudom begyűjteni a holdköveket, mert nem jön át a hold. Itt van! Anyádat, most engedted. Várjatok, ezt tudjátok mit jelent? Ezek szerint valamikor éjféltájban lehet nem azonnal felszedni a dolgokat. A nagy kérdés viszont itt ugye az, hogy mikor toszálunk itt a játékba az éjjelnek. Oxmart térképe. Igen, ha majd gyorsan ide-vissza. Mert akkor most föl tudom szedni ezt a másikat is. Bár nem tudom, hogy amikor gyors utazunk, akkor megy az idő, vagy nem megy az idő. Mindjárt visszamegyünk, úgyis találtunk ugye egy gyors utazó helyet. Ez a kocsma, igaz? A kocsma. Még nem igen ismerem ki magam, mi hol van. Az Istenben a kocsma. Egy nagy épület. Itt kimegyek. Szóval nem jó felé haladok. Kell lennie valahol. Emlékeim szerint. Még valamelyik ház, ez be van zárva. Valamelyik házban ugye szint úgy voltunk, és abban is van. Na várjátok, hol vagyok. Itt vagyok, ez nem ez a kocsma? Vagy... Ó, basszus, hogy ezt nem mutatják. Kicsit följebb. Revelio. Ez se, az biztos. Lépcső az biztos, hogy nincs ott. Nem látok semmit. Ó, hogy amikor egyszer ideérek, hogy jó idő van, akkor azért nem találom meg azt, amit akarok. És az idő is megy majd. Ja, itt a kocsma. Megvan? Na, gyorsan fölfutunk, és
Remélem, még időbe vagyunk. Menj. Szóval mégis föl lehet szenni, csak... Aha, ez is, látjátok? 2. És itt is van még egy helyen. Valamelyik házba találtunk, csak már nem emlékszem melyik ház. Ezt tudom, hogy feltöltem. De ez is szinkes így, hogy nem attól számít az estének, vagyis nem onnantól lehet felszenni ezeket a holdköveket, hogy besötétedik, hanem szó szerint, amikor éjjel lesz. Ezt meg talált ki, mert ugye nem mutatja a játék az pontosan, hogy mennyi az idő. Vagy ha igen, akkor nyugodtan majd írjátok le kommentbe. Én eddig, amióta játszok a játékot, nem találtam meg, hogy hol van a pontos idő a játékban, hol mutatja. És itt volt valami a kocsmánál egy ház, amiben voltam. És van benne holdkő. Itt is van. Megvan 3 a 9-ből, hogy a 2 szintűeket föl tudjam törni. Jó? Itt másra nem emlékszem, hogy máshol is találtam volna. Hoppá. Nem akarok vállalkozni, legyen békén. Szóval most mehetünk vissza. Oda. És akkor még kicsit körbenézzünk a házakba. Mennyi sétszaka van. Up a Hogsfield. Now where to find Mrs. Sprottle? Én már megtaláltam, itt van. Beaumont should have returned by now. Had by dark wizards he was. Hányas szintű feladat? Ide van a játék. Érdekes, hogy a mellékküldetéseknél nem ír a játék, hogy hányas szintű feladat. Csak a fő küldetések. Az is elég nagy épületnek nézem. Na, lesz mit eladjunk. És van. Megoldjuk. Na, megoldjuk. Előbb-utóbb csak meg lesz, nem? Ott van. Fent is van valami. És pénz. Ha ide nem lehet bemenni. Hogy? De hát van benne valami. Jaj, basszus! Hát te hülye vagy. Már elnézést. Hát leugrik. Öngyilkos jelöl. Oh. Vagy tudta, hogy itt van. Aha. Nem ér. Túl magas? Jó. Nem tudom, hogy ebben a házban voltunk-e vagy sem. Mindjárt belenézünk. Na, itt voltam. Brown Rock's loyalists are a menace. What can be done? Oké. Itt is voltunk. Talán még ebben a házban nem voltam, ha egyáltalán be lehet menni. Hello! Nem is látom, hogy itt van. Itt a bejárat. És nem voltam itt. Kedves nővérem.
Jön a vonat. Revelio. Hú, gyerekek. Ez a picit így hagyom, és ezt el nem olvasom. Jó napot. Megesse. Ezek már kicsit hosszúak. Jó. Revelio. És akkor menjünk a feladat felé. Vagy előtte nézzük meg a házat. Jövök, hölgyem. Ennél még nem voltam. Csak segíteni akart neki, This could tudjátok. prove dangerous if I'm not careful. Dehogy is. Teljhatalommal rendelkezünk. Ott vannak gonoszok. Hú, bazd meg, te hülye vagy, gyerek. Leugrök mindenhonnét. Revelio. Ezek ilyen csontosok? Aha. Ugye azok ellen a tűzmágia kell. Nem egy olyan nézős, hogy lehet az összeküldetés. Na mindjárt, akkor beszéljünk vele. Jó napot! Had by dark wizards he was. Hello, Mrs. Bottle. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Sirona. Igen, ő. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. My darling Aiden used to collect hawklumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Bottle. Oh, thank you. Love of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some hawklumps for me, I'd be happy to compensate you for your time. Pillanat, csak egy valamit megnéztem. Minden oké. Nem bánál, gyűjtheted. Van nálam. Believe it or not, I have some with me. Oh, thank you. How wonderful. The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Wiggenweld potion. Sirona also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aiden died. He was hoping to go through it with Sirona over a butterbeer or two. Ez a baj se? Ez gondolom, milyen angol dolog. Aiden took ill when he was collecting hawklumps on his way to see her. He made it home, but I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather hawklumps and collect the box of letters there. Thank you, Mrs. Sprottle. Thank you. I'll be here if you are able to collect those hawklumps. I and the vendors I help would greatly appreciate it. Ez annyira nem érdekelt. Hogy nézett ki? Mi messze van? Hát nem a szomszédban van. Ja, mentsünk egyet, én azt mondom nektek. És akkor menjünk söphűre.
is van valami mellines feladat. Mennyi gonosz van itt? Szálljunk lejjebb? Állj meg! Söpő! Csak az miatt, mert itt van egy... Hát tudok menni vajon a házba így? Jó, nem kell bemenni, így is megvan. Gyors utazás ugye fontos. És akkor ballang felé kell menjünk. Nagyon barátságos ez a kastély is. Miért? Ja nem akkor itt lesz, akkor az lesz a ballang? Bőm ezeket a szabályokat, hátassal nem léphetsz be. Nem mindegy, mivel megyek. Revelio. Csak úgy kérdezem. Az a piros izé nem tetszik nekem ott. Ja. Pillanat. Miért kell válkozok? Jaj, nem mondott, hogy estére kellett válnom. Most volt este. Jaj! Tettem azt a küldetést, akkor mit kell sírt? Over here, quietly. I'm glad that you received my owl. We need to stay low and remain quiet. Natty, what's going on? Why are we all the way out here? As promised, I did some investigating to find out what Harlow is up to. I followed him to the Hog's Head. I noticed him reading a letter. All I could see was that it was signed by and bore the seal of Victor Rookwood. And after you told me that Rookwood and Harlow were after you, I decided that you were the perfect person to join me in taking them down. For good. That letter is the tangible proof that Officer Singer needs. It is why I followed Harlow here, and why I wrote to you. I need your help to retrieve it. You seem to be very determined in stopping Rookwood and Harlow. Why? I knew men like him in Uganda. I know how bad things can get if they are not stopped. It's a long story, one I promise to share when we have more time. For now, let's do what we came to do. I'll help you find the letter, Natty. I'm glad to hear it. First, we must access the castle keep. I'll check the main gate, see if you can find another way in. I do not see any guards, but we should still try to be as quiet as possible. Harlow is here after all. Jó. Ez nem az a meneküldi, ami én jöttem. Nem jól mutatta a mappa, hogy láttátok. Én nem ezt a küldit követtem. Át is váltott. Na de jó. Szóval minél csendesebbnek kell legyünk. És meg akartam nézni, hogy mit ír a játék, hogy milyen varázslat kell ide. Pillanat, küldetések. Szükséges szint Wingardium Leviosa. Gondolom azért, mert majd másznunk kell itt-ott. Akkor az is kéne, csöndesnek is kéne lenni, akkor az a jó, ha viszonylag láthatatlanok vagyunk. De jó. Nem akarok futni. Petrificus totalus. Ja. Jó, akkor kezdetben legalábbis csöndesnek kell legyünk. Akkor jó, ha nem látnak bennünket. Illetve ugye kell a Wingardium Leviosa.
can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Nekem van egy ötletem. Revelio. Csak egy ötlet. Hoppá. Ez szerintem nem véletlenül van itt, elhiszitek? És hagyjuk, én nyitom ki a kaput neki. I wonder what that does. Hát szerintem, hogy kinyissuk az ajtót. Wingardium Leviosa. Depulso work. Perhaps something that did it. Jaj! Várjátok. Wingardium Leviosa. Gyere ki! És... Szerintem ez még nagy, nem? Revelio. Nem hiszem, hogy föl fogunk tudni bárhol mászni. Ja, oké, nem nyitottak ki, azt hittem kinyitottak. Itt föl fogok tudni mászni. Várjatok, várjatok. Levioso. Így már igen. Revelio. Na, add már ide. I need to find a way into the gatehouse to open the gate for Natty. Miért nem mászik itt fel, ahol én? Csak úgy kérdem. Csöndbe vagyok. Senki nem hall. Revelio. Menj innen. Depulso. Revelio. Dead end. Must be another way in. Remélhetőleg egy jobb köpeny. És... Azt hiszem, hogy jött nem fér be. Nem tudok Google-ba mágiát használni. De miért nem? Revelio. De ez megy. De ellökni meg mást persze, hogy nem. Engedj már át te. Biztos, hogy ott kell valamit csinálni. Jaj, a lányokat csak a baj van, miért nem jön felém? Wingardium Leviosa. Nem tudsz átjutni, öcsi? Nem. Meg azt mondta, hogy zsákutca. Ott kellene berobbantanom, vagy nem tudom én mit kéne vele csináljak. De ott nem enged mágiát. Revelio. Wingardium Leviosa. Depulso. Revelio. Hogyan tovább? Ha nincs tovább.
van egy rakat, de szerintem az ilyen egyes szintű. Vagy meg tudom célozni? Esetleg. Nem engedi, látjátok? Azt fogom be, de nem engedi. Itt tudom használni a seprűmet. Hát hogy nem. Revelio. De ott van egy lakat, de az bent van, szóval mindenképp be kéne valahol jussak. Milyen jó lenne, nem lenne sötét. Visszamenni nem hinném, hogy lenne bármi értelme. Ugye itt jöttem föl. Revelio. Wingardium Leviosa. Leviosa. Depulso. Ide akartam. És ha már akartunk, akkor küld egy kis kávé, hát az segít. Itt kell bemenjek. Máshol nem tudok bemenni. Vagy beszéljek előbb esetleg vele? Figyelj! Itt be tudsz jutni. Nem ezt akartam. Levioso. Depulso. They will not Revelio. keep us out. We will get this gate open. Somehow. This charm is stronger than I had thought. They do not want anyone getting in. Revelio. It is frustrating that we do not study apparition until our 6th year. We could get past this gate instantly. A 6. osztályban ez hoppanálás. Eljutok én egyáltalán 6. osztályig? Vagy valaki majd megtanítja. Hé! Hoppanálás! Venite. Oh, nothing. Ez nem az, bocsi. Ez tényleg esélytől. Revelio. Valamit ott kéne csináljak szerintem. Ezt már mondtam, igaz? Ja, juss be, de hogy? Nem tudok mágiát használni. Mi ez a sok? Húzd meg! Másfél nem tudok menni, csak itt fel. Leviosa. Ott nem tudok mágiát használni, de másfél nem tudok menni. Vagy valami más mágiát kéne használni. Wingardium Leviosa. Revelio. Bejutnék, ha be tudnék.
Megpróbálunk valami mást. Tehát itt nem működik a más. Revelio. Kösz, azt látom én is, hogy ott van az olacak. És fölrobbantom, az mi van? Semmilyen mágiát nem tudok Google-ba használni. Az úgy szar. Revelio. Valamit csinálj, öcsi! Ugold át, vagy nem tudom, vagy francokat. Chat? Kinek mi az ötlete? Csak itt tudok bejutni. De azt hogy? Elméletileg ez a mágia kell nekünk itt. Nem hiszem, hogy eltolnom kéne, mert nem is tudom eltolni. Várjátok. Mozog ez? Mozog, jól látom, igaz? El lehet így lögdösni. Komoly. Told meg, öcsi! Szia, János. That looks as if it might raise the gate. Modern feladat. Lögdösd Google-ba. Google-ban nem tudsz mágiát használni, de el tudod lögdösni. Megvan. Hogy vigyen a... Villám. Revelio. Aj. Ezt szerintem majd a Chelsea fogja kinyitni. Jaj, nem! Vissza! Ne! Na bazd meg, várjatok! Ezt is meg kell lökjem, nem? Nyisd ki a főkaput! Mint az olyan egyszerű lenne. Hogy nyissam ki? Jó, már benn vagyok. Milyen botanikai küldének csinálták? Vagy... Toljátok a kaput, várjatok.
Toljátok a kaput, hogy kinyíljon. Ne robbantsátok fel. Ha még egyszer darabokban látom, esküszöm, hogy végzek veled. Toljátok a kaput. Tolni kell. De tolni... Most hol a kapu? Nem volt ott még előbb valami, hogy tudtam volna kapcsolatba lépni vele? Vagy most kinyitottam? Nem nyitottam ki, mert még az a feladat. Ja, ott a kapu. Várjátok. Ó, na várjátok. Wingardium Leviosa. Nem? Leviosa. Arresto momentum. Depulso. Arresto momentum. Most nyitva. Magokat sok helyen tudsz venni, de a faluban mindenképpen. Ugye te a nagy faluba, Rox, mi a bánatomba? Roxfordba. Ott tudsz venni, én is most vettem magokat ott. Ne toljátok a kaput. Hát én tolom. Hát most nyitva. Ja, nem, várjátok. Oh! Tehát azt mondja a játék, hogy toljuk. Tolom. Úgy, mint az Isten nyila. Wingardium Leviosa. Meg lesz. Well done. I will be right up. Megvan. I knew you could do it. This way. I will get the door. Ja, csak fél óra volt. Kösz. Ah, és ő nyitja ki. Várj egy picit. Nekem már megvan ez az ajtókinyitós mágia különbe. That is the main keep. My guess is that we'll find Hollow and the letter inside. We'll need to be careful once we get... I hear them. Yeah, we're straight in the face. Highwing. Do you know that hippogriff? Igen. Very well. New plan. I get the evidence and you free that hippogriff. Agreed? This is our chance. Go! Blasted! There's gotta be another way to get up to the roof. Somewhere. Ma megint! Ó, itt van ellenség is. Várjátok, itt már ellenség van. Most milyen mágiát hagyjak bent?
landing on the dragon price was the best decision. Confringo, defender. Revelio. Simán föl kell mászni? I hope Natty stays out of trouble. Jó, akkor még nincs meg. Kicsit túl komplikáltam. Revelio. Hú, bazd meg. Ja. Confringo. Defender. Depulso. Aha, oké. Gondolom leesett. Aha. Oda fel kell tegyük, hogy ott fel tudjak ugrani. Jó. Nincs értelme, mert úgyis cserélgetni kell a mágiát. Szerintem ennek itt semmi értelme, hogy megnyitsz még egy sort, meg még egy sort. Mert minden küldetéshez más mágiák kellenek. Sose tudod igazából, hogy mi kell. Egyszerűbb így egy pár másodperc megállítani és kicserélni őket. Hoppá. Ja, ide kell. Úgy. Igen. Még egy picit jól beljebb. Még egy picit. És akkor ez kell nekem. Levioso. Not the safest place to sneak into. Csakolom! Jó, nem történt semmi. Ja, most elméletileg csata lesz. Nem tudom, milyen pajzsuk lesz, ha lesz. Revelio. Confringo. Fortunate for you. You'll have to fight eventually. Várjatok! Nem így? Confringo. Confringo. Stupid one. Confringo. Aha, volt sárga is, nincs sárga mágiám. Akkor legyen így. Revelio. Mert ugyanak sárga volt a pajzsa. Confringo. Aloha Mora. Hoppá, ez melyik volt? Hoppá. Úgy. Megjöttem. Csikócsa itt van? Revelio. Van jó érzésem, hogy kifelé kell menjek, szerintetek is. I hope Natty's having an easier time of it.
Hát majd meglátjuk előbb-utóbb. Kutyabeg... Az a kocsma? Vagy az most melyik? Név alapján... ez 2-es szintű. Akkor gondolom nem ide kell jöjjek. Meg 2-es szintű nem tudok kinyitni. Na, megyünk tovább. De gondolom küldetésen... You're going home in a wooden box! Levioso! Ne, az... Bocsi! Tudod mit? Ez a ősi mágia. Nem így között volna, bocsi. Nem is így. Most mi a fasz van? Nem tudok mozdulni. Nincs! Ágyad már, Leviosa! Kicsi a hely. 22-es szintű lettem. Ha már van ősi mágia, nem? Kutyabelge, kutyabelge. De hát a mappa az nem mutatja, hogy mi hol van. A mappa az mutatja, hogy mi hol van. Itt tudsz magokat venni, meg itt tudsz magokat venni. De itt nincs kiírva az, hogy az is egy bolt. Szerintem nézd meg itt. Én is ott vettem most a magokat. Várjátok, mi ez? Mi ez vettem magokat? Hát nem itt van. Vettem a növényekhez magokat. Nem pocsékabb. Azt ki kell még fejlesszük, jó? Vagyis meg kell találjuk, hogy mi van ott. Nem, pocsékabb, pocsékabb. Ez jobb. Jobb. Pocsékabb. Más nincs, igaz? Nincs. Szerintem ott néz körbe. Lehet, hogy az lesz az. Hoppá! Az a két hely, ahol tudsz magot venni. Az mi az, ami ott mozog? Oh no, Deke was right. We need to save you from these barbarians. Az ide. Meg kell mentenünk? Az azt jelenti, hogy vigyem el? Az mi? Igen. Meg kell menteni. Elvisszük. Vadolzók. Úgy. És akkor már nem tudom milyen mágia volt az itt, de akkor most ez lesz. Nincs más állatka itt, igaz? Ó, hogy Bocsi, van még egy állatka. Még valaki van itt, hogy megmentsem? Nincs, igaz? Oké, akkor visszatehetjük. Úgy. Mérgező vagy miért? 2 hipogőv.
Főnixet is akarnak, az szép. Revelio. Pont nem ez a mágia kell nekünk. Mégis meg lehet oldani. De most menjek. Revelio. Gondolom majd fölfelé kell menni, de gondolom itt van loot. Ó, egy jobb kesztyű. Pillanat. Csak egy picit jobb, de jobb. És akkor megyünk tovább fölfelé. Revelio. Na, mi lesz itt? Highwing. It's all right. Ó, itt egy pár. Fogadjunk most, hogyha megszerzzük. Kiszabadítjuk, után fogunk tudni állaton is lovagolni. Elhiszitek? Come on. Hurry. Abracadabra! Ó! Valaki ezt már tudja? Abracadabra! Na várjatok, ezt én is tudni fogom. Ho! Ho! Én is ezt mondom, ho! Ho! Ebben van turbo? Van! Le kell szálljak? There's the Hogwarts Express. Must be returning from an unscheduled run. De hogy lehet emelkedni? Hé! És hogy ült át oda? Azt mondjátok meg nekem. Én cipeltem eddig, nem? Most meg ott ül a másikon. Leszállunk? Vagy most... mi van? Látjuk a vonatot, vagyis sokat nem látunk belőle, csak a füstöt, de attól még látjuk. De ugye tudjátok, van egy oktopusz. Amit tudom én. De vagy biztos. Hogy jaj, hol megyek? Biztos. Tud-e furcsa? It's incredible, isn't it? Az biztos! Hoppá! Bocsi! Csak följebb akartam menni, de nem tudok följebb menni. Megjöttünk. Hú. How exciting. It was exhilarating, wasn't it? I wasn't sure we were going to make it out alive. There was no need to worry. I had it all under control. Were you able to find the letter? Summoned it straight out of Harlow's hands. I will say, I did not expect to see him cast the killing curse at us.
Én se, a gyilkosátok. Alakadabba. Of course. What did the letter say? That Rookwood's looking for a phoenix. Not sure where he will find one. But it also included Harlow's orders to inspect that castle for the poachers. Enough to connect Harlow to the crimes. I shall deliver the letter to Officer Singer. She'll have to do something when she sees it. Now, tell me, where did you meet these hippogriffs? I've only met Highwing before. Poppy introduced us. Poppy Sweeting knows a hippogriff. Of course she does. Poppy will be relieved to know that Highwing's safe. I came to the right person for help. Gondolom, majd kell vele is beszéljünk. I must go. Seek me out soon. I shall have much to tell you. És elszállt. Én meg itt ülök egy hippogriffen, az emberek meg itt sétálgatnak. Teljesen normális. I have learned of a wizard who is being harassed by Harlow. What? He may be able to provide the evidence we need to take Harlow down. We should speak with him together. Meet me at his home. When you have a moment, please stop by the room of requirement. Pillanat, Wesley professzor, el vagyok foglalva. Ott a Oxford. I assume you have news regarding the goblin you mentioned. Why don't we meet at the map chamber to discuss that and our next steps? Bedobozódtam. Van már seppünk is, és itt van a hippogriff is. Jó, akkor most nézzük meg még egyszer, mert nem figyeltem, hogy milyen leveleket kaptam most. Talán meg a második közül próbáljának a helyszínét. Aha. Elveszett gyermek. De én még mindig ezt kerestem, követtem, ezt tegyük hozzá. És nem főküldetés, de mindegy. Akkor visszamegyünk. Jó. Hoppá! Várjatok, haza kell menjek. Fél óránként maximum haza kéne menjünk, haza. A titkok szobájába, hogy leszedjük a dolgokat. Vagy szükségszobája, tudjátok, amiket elültettem. Mert akkor elültetjük a növényeket is, amiket most vettem magukat. Ugye itt van ez is, ami folyamatosan főz magától. Ez is itt van ugye. Ezek is itt vannak. Boszorkányfű májva, mandragora, azt akarom elültetni. Legyen egy kiabálós növényünk. Kínai kapfogó, kell nekem egy. Boszorkányfű, májva, mandragora. Mérges, nagy korsó kell neki. Álljátok. Idéző, ez kell nekem.
Nagy palántázó. Oda falgassuk be? Úgy? Tökéletes. Köszi. Kínai, nem kínai volt. Mi volt az? Májba? Van meghajtófű. Mérges csápfű. Mert ugye ezt egyszer elég elültessük. És utána folyamatosan tudjuk beszedni őket. Ide ültetek még egy ilyen kínai kapfogót. Ha már itt van. Mert ugye folyamatosan termel, amíg nem vesszük ki. És akkor ha már itt vagyok, megnézem az állatokat is. Akiket valószínű, hogy meg kell simogassunk. Meg etessünk. Oh, hello! Pillanat! Állj meg! Ott is van. Miért van a kezembe egy nagy? Na, mi történt? Állj meg! Pillanat. Jó, van itt egyáltalán még más állatom? Nincs, csak ők ketten. Jó. Mehetünk. Mert van olyan, ugye el lehet állni az állatokat is, megmentjük őket, tudjátok. Akkor vissza ide, és akkor ott lesz valami barlang, és szerintem az az a barlang, amit én... Nem ezt akartam, láttam. Ugye az este. Ha minden igaz. Mi bocsák a veszély? Bocsáskát akartam olvasni. Revelio. A castle. Must have been quite stately in its time. Hol? Én egy kastélyt se látok, de ha te látsz, akkor biztos. Vagy ez az? Vagy ez volt? Most azt mondjátok meg... regarding Salazar's Slytherin scriptorium, but my efforts were in vain. Meet me outside the Slytherin common room. We need to talk. Na, ez a küldetés fontos. Mivel ő tanítja meg nekünk az átkokat. Revelio. Nem tudom, hogy itt hol... Ez lehet a kastély, vagy volt kastély. Én máshol nem látok semmit. Ó, itt valaki van. Csak a családnak! Hú, bazd meg, hova megyek? Pillanat! Csak a családnak! Ez ami tábor? Itt alattam. Nem itt mászkálnak itt. Én nem hozzájuk mentem. Revelio. Nagyon bizalomgerjesztő hely. Na nézzük, mi van itt benne.
Sprottle, but I still need to visit the cave to find Zerona's box of letters. Perhaps I'll find more hawk lumps while I'm there. Revelio! Better have a look around. See about the hawk lumps and the box of letters. That's all the hawk lumps for now. Mrs. Sprottle should be pleased. Ének a tüzek, szóval valaki van itthon. Revelio. Valamit hallottam. Pókok? Revelio. Either I'll have to fight that Erre nem volt szó. or avoid it altogether. Aha. Bocsánat. Tudod mit? Pusztulj! Ennyit jelent az ősi mágia? A francokat, azt akartam levelni, jó. Aha, túl nagy. Kifagyott a pálca. Ja, de hát ez egy 24-es dög. Állj meg, állj meg. Ennek nincs pajzsa. Kéne már tartósabb elemet vegyek a pálcámba. Rest easy, my large friend. Oké. Ez egy 24-es szintű feladat. Jó tudni. Meg azt is, hogy a nagy dögök ellen sokat nem ér a felemelés, meg ellökés, meg hasonló. Jó tudni. Valószínűleg, hogy még lesz itt ilyen jószág. Az egy mókus? Fenn a fán? Mindent meg lehet oldani, csak akarni kell. A mókus, fenn a fán. Revelio. Mely mókus? Ezek a levelek? Oh! Nem olvassuk. Isten! Nem olvassuk-e? This must be Zerona's box of letters. Uh-huh. I should take this box of letters to Zerona. I think that's everything. Vidd vissza a levelet. Zerona will be glad to have Ja, this itt back. a vége.
De hát ott még volt valami. Ó! Oh. Abba lé! Tudd meg magad! Csokolom, van itthon valaki? Húzd meg magad. Jó, megvan. Kimennék. Fú, azzej, ez jó volt. Mentsünk egyet, mert már nem tudom mikor mentettem. Ja, ezeket meg kell nézzük oda-haza. Ezen 25 HP-m van. Az szép. Bocs. Néha túl gyorsan nyomok. Nem most mentettem. Egy jó órája. És akkor most hol a pont-pont-pontban vagyok, különben már elnézést. Ott vagyok, és ide-vissza kell hozzuk a leveleket. Hú. Itt vagyok. Megvan különben, János? Ott kell magot venni? Pardon me, but were you saying something? Oh, hello. Talking to myself. I'm Claire. Jaj, nem kell beszéljek. Charmed. I was musing on the precious butterflies I see near the edge of the forest. Whenever I come near, they fly off. Ez egy melléküldi. When I was at Hogwarts, we truly were forbidden from entering the forest. Told horrible stories about it, and I've had an irrationally intense fear of it ever since. It's silly, but I'm insatiably curious as to where the butterflies go in the forest. You couldn't possibly find out, could you? You want me to follow the butterflies? I do, yes, if you wouldn't mind. Pillangókat kövessek? Persze. Very well. If I have time, I shall see where they lead. Oh, how kind! Students these days have so much more courage than I ever did. You can usually find me right around here. I hope to see you soon. De most ne a pillangót aktiváld. Elnézést. Nem pillangózunk, hanem egy igaz barátozunk. Flies always seem to be on the fringes of the forbidden forest. Good luck. Ezt csinálod akkor te is? Vagy... És akkor ott kell venni, amit mondtam? A bolond... a vénbolond. A hölgynél? Mert ott is lehet magokat venni. Itt vagyok. Hello, Sirona. I have good news. I was able to provide your friend Mrs. Sprottle with some hawk lumps for her Wiggenwell potion, and I found your box of letters. Oh, thank you. I knew you were the one to ask. I'm glad I could be of help. Mrs. Sprottle sends her best. Don't know what I'd have done without her and Aiden. Thank you, again, for helping her, and for returning this box of letters. It's nice to reflect on good memories. I'll say it again. Can't thank you enough for helping to save the village from those trolls. A pillangókkal, amit én most felvettem? Mi is kéne sárga mágia, fiúk, lányok. Ugye az a baj, hogy
Jó, mindegyik színből van egy. Ki tudja, hogy az ellenségnek. Ja, oké. Hogy ugye kinek milyen pajzsa lesz, vagy hogy mondjam. Deszkentó. Ja, de ezt nem is használom. Meg ez se. Az jó. Én kicsit később majd pillangózok. Még nincs átkom. De szerintem az elsőt most kapjuk meg, ha megcsinálom azt a küldetést, amit kaptam a Sebastiantól. Protego, az melyik mágia? Protego. Protego. Hol van ilyen, hogy Protego? Ja, a pajzs. Azt gyakran használom. Tökéletes Protego pusztító robbanás bocsájt ki, amely szétzúzza az ellenség pajzsát. Az jól hangzik. Protego! Even the bard is a bit foolish, very hearty for my taste. Viszont milyen gyorsan megy az idő, igaz, amikor az ember játszik. Egyáltalán nem akarom ezt. Tudásos. Harmincas szintű pók. Ez mind ugye melléküldetés. Iszonyú sok. Hát engem Sebastian jobban Na így meg pláne jobban érdekel Sebastian, hogy most ha ezt megcsináljuk, akkor megkapjuk a krúciót. Az első átkunkat.
amivel kínozni lehet másokat. Már jövök, Sebastian. Ez jó lesz. Crucio! I've always said that travel broadens the mind. You're here. Brilliant. Na, beszélgessünk. I received your owl. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. He's this way. Hát azt mondja, hogy makacs. Nem mondható, hogy kedvel. Keep an eye out. Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Mindjárt jövök. Poltergeist. Elnézést! Átmegyek. Őket még nem láttam eddig soha. There he is. Good luck. Jaj, bazd meg. Gondolom meggyőzzük, hogy lesz valami. What are you doing here? Úgyis annyira kedvelsz, hogy gondoltam beszélgessünk. Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about, what was it, a scriptorium? He told you about that? He did. We were talking about our house founder and he mentioned it. Wouldn't say much more though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. Ő nem szereti a sötét mágiát, ugye? That's a bit unnerving. I suppose even if it might lead to answers about what happened to your aunt, it does pose a risk. Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. Nem You fog. don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory, get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. Hát itt van mögöttem, nem? I hope we don't regret this. Sebastian! Over here! These braziers grant access to the scriptorium. Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically begged.
It wasn't you who told me what I needed to hear. Opening the entrance has something to do with threes. Well, 3 heads are better than 1. It's 2 heads are better than 1. And by that logic, 3 is better than 2. Simple mathematics, Ominous. Mi van? Be kell gyújtanom? Confringo! Something's happening. I hope we're ready for this. Csak önök után. Dark, ominous corridors. My favorite. No comment. Come on, that was a good one. Looks like a locked door. You may want to look around. Revelio. Nekem van egy ötletem. Reparo. The rubble formed a relief of a person facing a snake. That must be the voice I hear. Revelio. Ez a kígyó nyelv, amit te el is tudott. A journal entry, signed by Noctua Gaunt. Gaunt? Ominous. Your family was here. I know. She was my aunt. You knew? And didn't tell me? Ominous. The journal mentions many challenges ahead. That's why I said this could be dangerous. Aunt Noctua kept my father informed until she vanished. Jó, pillanat. Ez tegyük hozzá, hogy azóta nem használtam a megjavító bűvájt, amióta megtanultam. Beszélgessünk. The voice is ancient. You hear a voice? It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. A kígyó. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I wish all Slytherins could talk to snakes. You might not want the ability to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. I see no reason we should stop now. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. I can't believe I'm doing this. It worked! Ominous, you possess a rare ability indeed. Between the 2 of you, I'm starting to feel left out. Between the 2 of us? Never mind. Szerintem egy nagy kígyó boss fight. There's no clear way forward. Like a maze. Revelio. Salazar Slytherin most likely wanted this to be difficult to solve. The door we came from. Várjatok egy picit. Expelliarmus. Nem ez. Then look close. Confringo. Revelio. Tudjátok, hogy ahol sötét van? De tényleg viccen kívül. Lumos. Confringo. Revelio. The dial requires focus. Aunt Noctua said the same. It may take practice to solve it. Én most egy kígyó lettem.
Salazar Slytherin didn't make this easy. Most mi volt? És hogy nyissam ki? Revelio. Confringo. Ja, ez egy... Ó! Maldekálsz, volt Harry Potterben is szerintem. Hát és sokat nem is segített. It mentions getting lost and being unwelcome. Poor Aunt Revelio. Lumos. Aha. Azt a kaput kéne kinyissuk. Van rajta valami? Van ám. Van egy kutya, vagy mi az Isten, meg egy olyan... Akkor gondolom ezt a jelet kell nekünk beadni. Kutya, vagy macska, vagy nem tudom én mi az alsó. Ha az alsó az megvan, és akkor valami kutya kéne. Ez lesz. Matching the symbols did open it. Was about to do that myself. Lumos. But you got to it first. Nice work. Itt vagyok. Mehetünk. Noctua references painful and arduous challenges, but also rewards. Lumos. That's the part I'm wary of. All I heard was rewards. Keep going. Aha. És itt hol a kígyó? Vagy ugyanaz a kígyó? Egy ilyen felső vacak, meg egy háromszög, vagy mi az Isten? We've got more to solve ahead. Search each corridor. It may not be obvious which leads where. Vagy ezt kell kinyissam. Another gate. Húzd meg! Nem néztem meg! Ki tudok lépni? Look in a mirror, Sebastian. Mi volt a jel? Nem néztem meg! Hé, hát megy le a HP-m, haló! So surprised. We're in a maze designed by Salazar Slytherin. Várjatok egy ki... Gondolom ezt is ki kell nyissuk. Hoppá! Mennyit szettlim van? És nem megy vissza a HP-m, haló. Mind a legtöbb esetben, hogy visszanő magától. Ez a jel. Egy ilyen, meg egy kígyó. És annyi időnk van, amíg átfordul. Kígyó. Megvan. Egyszerű. That sounded promising.
Another dial solved. Impressive. Nice work. Revelio. Ez nyitja a másik oldalt. Gondolom. Ominous. Your aunt wanted to change your family's traditions. She did, and she was my favorite person in the world for it. Ez szerintem a másik ajtó. Revelio. Nem ezt akartam. Lumos. Szerintem már csak azt kell, hogy kinyissuk. Ez a kígyó. Álljatok. Ez egy ilyen a felső jel. Lehet, hogy hülye hangzik, de én elfelejtem egy másodpercen belül. Ez meg egy ilyen lefele háromszög, vagy mit tudom én mi ez. És akkor ez lesz az utolsó ajtó. Megyál, jövök. De különben én dolgozok. Nem nektek kéne? Jó, mi kell nekem? Igen. Hát jelenleg egyiket sem látom. Another welcoming sort, was he? Ez kell fölül. Ez lesz. Meg ez. Megvan. És ott a fő kígyó. We're another step closer to the scriptorium. Lumos. De kell a fény, mert semmi beállítás sincs. I spotted something ahead. Looks troubling. This whole place is troubling, but for my aunt's sake, we cannot stop now. Nem tűnnek nagyon félősnek, nem? Minden jó. The gate! I think we're locked in. Again. Then Salazar Slytherin is not yet finished with us. Protego. Nem ezt akartam. Lumos. Crucio. Meg kell tanulnunk a Crucio mágiát, hogy kinyissuk a kaput, fogadjunk. Ó, igen. Crucio. Akkor meg kell tanuljuk, meg valakin használnom kell. És fogadjunk, hogy majd ki kell választani, hogy Sebastian használom, vagy Omnibuson. Bocs. Ominous. A skeleton. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse. This is where she died. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Ominous, I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult. You said you know what to do. Tortured faces on the door, and Crucios etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience with this. He should cast it. You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? He does seem a bit cross with you. I'll speak with him. Good. Work your magic, so to speak. Wish we had some liquid luck. All of this could have been avoided. Ominous.
I hadn't imagined we'd end up trapped like this. Salazar Slytherin did. He's to blame for many unimaginable things. I overheard you and Sebastian, and I won't do it. The Cruciatus curse is pure torture. I would know. Sebastian told me a little of what happened when you were young. Sounds as if you had no choice. Should have known he would have told you. And one always has a choice. I'm as guilty as the worst of my family. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to want to cause pain, and for that I shall never forgive myself. That spells the reason I have no family left. You and Sebastian will need to sort out another solution. If you cast Crucio, you will regret it forever. Jó, akkor nem fogja megtenni, akkor most beszélünk Sebastian, aki meg gondolom meg fogja nekünk tanítani. És utána fogadjunk, hogy az lesz, hogy választani kell, hogy kin használjuk. What do we do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous! As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio? Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctuagaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. És még itt is választhatunk, fiúk, lányok, hogy megtanuljuk. Meg akarom tanulni a Cruciatkot, de neked kell használni. Taníts meg Cruciatkot is, kipróbálom rajtad. 3 lehetőségünk van. Nem tanuljuk meg. Használja rajtunk. Megtanít, használja rajtam, vagy megtanít és én használom rajta. Szerintem az utolsó jobban hangzik, nem? I want to learn the curse, and I think it's best if I cast it on you. Very well, if that's what you want. To perform the spell, raise your wand, point it at me, and firmly declare Crucio. Hold on as long as you can. De mi van, ha azt mondom, hogy nem akarom, akkor nem is fogom többé meg tudni tanulni? Például. Na várjatok. Space-el indítunk. Hú, te szanca. Elindultam a sötét út felé. Ready? I'm ready. Én szívesen elmondtam volna. Are you all right? That pain. I would have done anything to make it stop. But I'll survive. Jó, egy kis gyomorfájdalom. Let's keep moving. We made it. We found Salazar Slytherin's scriptorium. Revelio. I can't believe. Ó, nem csak azt. Sebastian, Ominous. There's a book just here. You found something? Igen. You two go ahead. Let me know what's in it. I'll wander around a bit. Várjatok már, fiúk, itt még út van. Ne ilyen gyorsan. Szerintem ide nem jövünk le minden nap. Ja, szerintem is. Revelio. Ó, de én meg akarom tanulni. És mást is. Hát én ezt fel nem olvasom. Kicsit hosszú. Milyen? Kifogyott? Vagy ez csak amikor ellenség van, közelbe lehet használni. Revelio.
What do you think? Looks like a spell book of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. It's breathtaking. Hogy a kripto, mit tudom én mit. I don't want to leave, but I owe you. Both of you. Without both of you, we'd never have made it this far. We were lucky. We could have died. We must swear never to do this again. Megesküdtem. És te meg fogod tanulni, vagy ti meg fogjátok tanulni? Ezeket a mágiákat? A legnagyobbakat? Ominous. About your aunt. Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear, right now, never to engage in anything to do with dark magic again. Understood. I'm truly sorry about your aunt, Ominous. Már van közös titkunk is. After all this, I am grateful to know what happened to her. Thank you. Nincs mit. Hogy elment mindenki? Szerintem csak úgy működik, ha van ellenfél. Viszont... Kellnek olyan gyerekek. Te is biztos megtanulod őket? Én nem értem, hogy miért csak 4 mágia lehet. Ez túl kevés. Szerintem ez kevés. Az ember 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9-ig is szerintem tud az ember gombokat nyomogatni. Jó, 9-ig nem, de mit lehetne egy 6 mágia, amit beteszünk. Ez a 4, ez semmi. Mindegyikbe egyet beteszel, mert be kell, hogy tedd, mert ugye nem tudod, hogy milyen mágiát használ az ellenfél. Legalább 6 lehetne, én azt mondom nektek. Ez olyan pici, kevés. Mindenesetre menjünk vissza, szedjük össze a cuccokat. Ide így gyakran kell jöjjünk. Egy vagy 2 biztos van. Ó, és még jobb is van. Ó, akkor mindjárt átöltözök. Megint etesd meg, itasd meg, hogy ugye odaadja a nyersanyagot. Nem ezt akartam. Miért nem szeretitek egymást, vagy mi van? Állatod van már, János? Különben ez megnyit neked? Esetleg. Deke would like to talk with you when you have it.
Jézus. Aha. Ah, okay. Szerintem a legvégén kéne használni. Fejlesztéseket, mert úgyis eladjuk a jelenlegieket. Azt nem tudom, hogy állatot hol tudunk eladni, mert jelenleg elég sok állatom van, és ezeket el akarnám adni, de gondolom valahol itt. Vagy nála, bájtalfőzésnél, vagy a hölgynél, vagy itt. Nem, itt biztos nem, mert itt ugye növényeket veszünk. Eladnám az állatkákat, hogy megmentsük őket, csak azért tudjátok. Ó, besötétedett már megint? Welcome. Do let me know if I can be of any assistance at all. Igen, én is úgy vélem. Amit nem tudjuk eladni. Hoppá! Ez egy jobb szemüveg. És nem vettem föl, vagy most mi van? Érdekes. I hope to see you again. Farewell for now. Igen, elnézést, elnézést. Van egy jobb szemüvegem. Van! Érdekes. What can I do for you today? I hope to see you again. Farewell for now. Önnek is, köszönöm. És akkor nézzük meg a hölgyet. Hogy nála lehet eladni az állatokat? Mert szerintem biztos, hogy val itt lehet. Csak már elfelejtettem hol. Hello! Pardon me? Might I ask a favor? Yeah, nem megy is. Good for you. Paying all those foul goblins a... Well, what say we show you some of what's available? Akkor nem itt? Doors always open. You be sure to stop by soon. Kotlik chipnél Roxmort? Az hol az Istenben van? Roxmort. Egyáltalán most hol vagyok? Roxmort, Kotlik. Akkor jó helyen vagyok. Oké, szerintem megvan. Oh, I can't believe it!
Hát még nem is voltam nála, csak úgy... Ez eddig zárva volt, nem tudtam nála bemenni. Ah, látjátok, most ír ki a játék. Befogadott állatok. Megmentjük őket. Revelio. Mind you don't turn quick. If you're stuck with a Duracell feather, it doesn't half hurt. Ez fiatal csaj. Ez a lehet valamit csinálja a golya? Ott van egy izé. Dodó? Hoppá! Revelio. Mindjárt jövök, hölgyem. Kiállt. Jövök, pillanat. Hello. Hello. Welcome to Brood and Peck. I'm Ellie Peck, and before you ask, I'm out of a Braxton hair. The lot of it was bought up by a trader in Ottery St. Catchpole. Made me take it in person, they did. No care that I had to shut the shop. Apparently had a bad experience with someone shipping them hair for my wampus cat. Must have been someone from America, no doubt, because we don't even have them here. Anyway, what are you here for? Mooncalf fur? Duracell feathers? Always have trouble collecting them myself as the bird keeps disappearing. Cheeky thing. Used to carry them in the shop, Duracalls. But people kept asking for their money back when they'd get home and the blasted things would be nowhere in sight. Akkor gondolom, hogy ez nálam még nem nyílt meg, mert ugye ez az állatok után nyílik meg. Ez a kereskedés. Eddig nálam zárva volt. I can imagine that would be rather frustrating. There's worse. Trust me. Most of the suppliers of whooper feathers may as well be living in St. Mungo's. Not surprising, I suppose. The cry on those things. Oh, but such marvellous feathers. Almost worth going mad for. Sounds like stocking your shelves comes with some hazards. Truer words never spoken. Used to carry beasts themselves. Good business it was, but had it up to here with parents grumbling. Not my fault if the little ones caught a flea of an easel. Ooh, you should have heard them. No, best with byproducts. And I do like to make sure the beasts are safe and well cared for. Couldn't guarantee that with some of these prospective owners. Now, why don't you have a good look around? Stocks change all the time, and not just because they disappear. Always best to pop in whenever you can to get things before they run out. Which they used to literally do. Thank you, I will. Take all the time you need. And thank you for stopping by. A treat to have you here. Okay. Bocs. What do you have for sale? Now, what sorts of beast byproducts might you be looking to acquire? Csak 120. I don't mind selling things for certain clients. You know where to find me. Hát nem kapok valami sokat érte, haló. I'll not mind seeing you here again. Consider yourself welcome. Revelio. Hát... Hoppá! Aloha Mora. Csak félről néztem még. Mine now, demi guys. Ott a... Még világít? Nem, mi?
De! Még éjjel van. Ó, de jó. Mennyi van ebből? Negyedik ez elméletileg, igaz? Holdköveket hol látom? 5 van. Ötöm van. Mennyi kell? Akkor még 4 darab kell, hogy a 2-es szintűt megkapjam. De jó nekem. Revelio. A legtöbb ajtó 2-es szintű. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Igen. Bármi. Revelio. Ja. Revelio. You're back. Nice to see you again. Ja, ön a söpűs. Jó. Igen. Revelio. Látom. Oxford. Ja, nézzünk küldetést. Kár, hogy a mellékküldetéseknél nem írja az, hogy hányas szint ajánlott. Bár itt írja, hogy 30-as. Ennél viszont nem. Akkor gondolom meg vagyok az a szint. Ó, már megint van egy. Elnézd azt. Messze megyek?
Nincs teleport, vagy valami? Szerintem a seppű gyorsabb. Mint a Griff. Ki akarom próbálni az átkot. Nincs valaki? Mentsünk egyet? Én nem mentettem. Szerintem. Egy óráig nem mentettem. Az szép. Hú, mert mennyi az idő? Az is szép. Nézzünk körbe itt a városba, én azt mondom nektek, szerintem itt még nem voltam azóta, hogy megvan a képesség kinyitni a Ott van egy hódmajom. Még ilyen van? Még éjszaka van! Fussál, fuss, fuss, fuss! Aloha Mora. Az! Hoppá! Úgy. Revelio. Csak mehetnénk gyorsabban is. Nem tudom, te is adsz küldetést. Aha, fölkelt a nap, vagy fölkel a nap. Akkor 6 megvan, akkor még 3 kell a 2-es szintű. Tudjátok mi ez? Azt szerintem Oxfordban biztos meg lesz, sőt, valószínűleg több is. Na nézzük. Ez mi lesz? You are here. Good. Is this Mr. Bickle's home? I believe so. He supposedly has evidence against Harlow. We need to speak with him. Okay. Elvesz egy gyermek. Jó, hát beszélgessünk. Meg lehet kínozni. My husband. What will I do? Are you all right? We're looking for Mr. Bickle. My husband is dead. He killed him. Oh, I'm terribly sorry, Mrs. Bickle. Who killed your husband? Theophilus Harlow. I'm sure of it. He's been threatening my husband for weeks and... Oh, where is my son? Meg kell keressük. Where is Archie? I don't mean to be grim, but could Harlow have taken him? Archie's satchel is missing, so he may have left on his own. Hopefully he's just gone wandering, as he's prone to do. I hope he wasn't here when Harlow... when my husband... Do you know which way Archie might have gone? He has a little hideout in the forest south of here. He never wanders far. But if he witnessed Harlow doing something to his father, I'm afraid to leave, in case he comes back home. Gondolom, akkor mi megyünk. De is gondolom, ez csípúj.
Is there anything more you can tell me about Harlow? He's Victor Rookwood's second in command. A miserable, awful creature. Én elintézem. Nem gond. Valakin ki kell próbálni az átkot. What reason would Harlow have to kill your husband? My husband had been looking into Harlow's dealings and discovered some of what he's been up to. I begged him to leave it alone, but he was convinced that... Megtaláljuk. We'll find your son, Mrs. Bickle. Thank you. What am I going to do? Nagyon itthon. Én elintézem. Please do not worry, Mrs. Where could Archie have gone? If anything happened... Messze megyünk, mert akkor söpően megyek. When I took the letter we found to Officer Singer, she told me about Mr. Bickle. He had been doing the same thing we are, providing Officer Singer with evidence to take down Harlow. I had hoped to speak with him about what he had found, but... Crucial. Expelliarmus! Leviosa! Depulso! Bocs, kellett egy kis kitérő. Ez ilyenkor mit tesz különbe a krúció? Csak lebénítja, amíg fáj neki, vagy sebzés? Mert nem néztem, nem figyeltem. Legtöbb ellenfél fájdalmában vonaglani kezd, és folyamatosan... kap sebzést is, sőt meg is. Hát... és még... oké. Az jó lesz. De az avacadabra az még jobb lesz. What did Officer Singer say about the letter you brought her? She thanked me, but she clearly felt that it was not enough. Revelio. It is a shame that hippogriffs cannot speak. Your friend Highwing could provide all the evidence against Harlow that we need. We will need something more. This must be little Archie's hideout that Mrs. Bickle mentioned. Archie? Archie Bickle! He would not have done this to his own hideout. Someone came here looking for him. Revelio may be our only hope of finding out which way he went. Revelio. There! Archie's footprints. Várjál, mindjárt jövök. Wow. Mindjárt jövök. Jó, már jövök. Pillanat, szarvas marha. Jövök utánad. El kell menni. I thought we would have found Archie by now. I suspect he'll keep running. Jaj, a lábnyomok. If it is Harlow that's pursuing him, I only hope you're right. Fagyunk, hogy itt lesz. Men like Harlow would not think twice about killing a child. We must find Archie quickly. Nem ott lesz. Vagy ott lesz? Csak itt... Hol megyünk? Jövök utánad. Jövök. Revelio. Milyen jó, hogy tudja az utat. Wolves! Prepare for a fight. Crucial. Potato. Stupid. Expelliarmus. Leviosa. Depulso. Stupid. I hope Archie didn't cross paths with that wolf pack. Tök jó, hogy Natalie-t nem érdekli az, hogy játékot használj, nem? Teljesen normális. Revelio. Archie's satchel. Why would he leave it behind?
He was likely running from Harlow, distracted. This may be a good time for Revelio again. Archie went this way. I have a bad feeling about this. Harlow must have a reason for pursuing Archie. All right. I wonder what Archie saw. Hol a csaj? I hope he didn't see Harlow kill his father. He would never overcome Jaj! it. Revelio. It's not in any way I can imagine. Jó, most ne használjuk ezt, mert elvesztem. Elvesztem a formálat. Nem összezazátok. Mindenki mást is sebez. Revelio. A fork in the road. We will need Revelio again. Multiple sets of footprints. Oh, Harlow caught up to him here. This is not good. They went this way. Tudod mi a nem jó? Az, hogy ott van valami az úton. Valami sárkány, vagy nem tudom mi az. Én innen látom. Ott, látjátok? Mi az is? Mi a tököm az? Mik azok? Tényleg oda megyünk? Revelio. Ezek azok a lovak, akiket csak az lát, akik, tudjátok, akik a halált láttak? Thestrals. They are beautiful, are they not? You can see Thestrals too. I was 9. Saw my first Thestral shortly thereafter. I found comfort in it. I know. Still do. I think those of us who have witnessed death deserve some comfort. El lehet kapni. 4-szer kell bezsákolni. Levioso. Van egy halállovam, vagy nem tudom én mit. Ez jó nyersit ad. Ha már útközben vagyunk, hát nem hagyjuk ki, tudjátok. Revelio. Itt... I'm sorry you experienced something like that at so young an age. I was with my father when he died. My mother was away, and I felt quite helpless. It was a long time ago in some ways. But in other ways, it seems like it was only yesterday. I still see him so clearly. You must miss him. My father was a wonderful man. Let us keep moving. We must find Archie. Okay. De így nincs semmilyen, hogy itt lehet ilyeneket fogni. Mert ugye ahol állatok vannak, azokat ilyen tappancs mutatja. Tappancs, ezt jól mondtam, igaz? Ilyen, látjátok? Vagy... Bocsánat. Itt nincsen tappancs jelen. Na mindegy. Hogy? Jaj, ez milyen picike, vagy mi az Isten az? Jó, sokan vannak. Majd mennyi lehet eladni? Pillanat, ne vegtess meg egy tűzkígyó katonát. Tessék, ott van. Crucio! Nem így akartam, de így is jó. Az hol ment? Nincs protein. Hol vagy?
Ó, van meg! Not so tough now, are ya? Petrificus totalis! Milyen potálisus kokálikus? Bocsánat! Hol az ellenség? Ja, láthatatlanná vált. A bálnat se látta, hogy láthatatlan. Igen. Lépj be a tűzkígyók megbűvölt sátába. Miért? Meg van bűvölve? Menjen belépek. Ez én védőfal? Hát sokat nem véd. Revelio. Hé, hol a pénz? Revelio. Na, bazd meg. Még ennek is annyi. Itt vagyok. Bemeltünk. Ja, így van megbűvölve. Aha. Nem kicsi a sátor. I did not expect this tent to be so large on the inside. That complicates things a little. Ja, én is úgy gondolom. Kifagyatta! Jaj, nem már! Ahhoz tűzmágia kell, hogy ezt elintézzem. Na jó, nem biztos. Később nézzünk ebbe, vagy most? Oké. Okay. Ja! Jó. Jövök, fiúk! Jövök már. Mi az a halálfej ott? Nem, őt akartam, bazd meg. Boss fight? Crucio! Szenvedjen mind! Nem vagytok kicsit sokan! Fáj, mi? Totálikus, popálikus! Ó, elnézést! Nem akartam kihagyni. Ennyi? Elkezdtem belejönni. Tetszik a sötétség. Jaj, ki kiabál? Revelio. Jövök már! Csak lootolok előtte, jó? Milyen jövök? Gondolom lefele kell menni, jó, én fölfele megyek, mert ott láttam lábát. Megyen jövök? Hogy jöttek oda föl? Ja, nem tudok fölmászni. Mindjárt jövök! Tudod mit, jövök? Ezt szinte elkapták. Ez van boss fight. Ja, itt van nem. Mindjárt. Jövök. Várjál, jövök. Igen, mindjárt jövök. Nem menj sehova. Kitartás. Ha itt lehet följönni, aha. De nem. Most mentem egy kört.
Itt vagyok, na. Archie Bickle. How do you know who I am? Your mother sent us to find you. Oh, I'm so glad to see you. Not too loud, Archie. Sorry. Miért? Mindenki fekszik. Aloha Mora. Ez szokásos. Hoppá. Na. Ebben lesz olyan boss fight. Tessék. Ki az? Vagy nem látsz? A man called Harlow. He killed my father. We're so sorry, Archie. We won't let him get away with it. But first we need to get you home to your mother. Thank you for saving me. You wouldn't have it any other way, Archie. Now let's get you home. We know a safe way back. Ennyi? Azt hittem hazafelé lesz valami csípúhi. Kezdtem érezni. Oh, Archie, you're here! Oh, you're safe. Mother? Oh, Mother. Father's friends are in danger. I heard the people who took me talking about them. Which friends, darling? Mr. and Mrs. Rabe. Mr. Filbert. And I think they also said Otto's name. Oh, I shall speak with them. You run inside. Yes, Mother. Your husband's friends may be in danger. Just as he was. How can we help? You've done enough. My husband was a powerful wizard and couldn't defeat Harlow. The last thing we need is that monster coming after you. Én legyőzöm. It may be too late for that. I'm afraid Harlow's already after us. Then you needn't anger him further. I assure you, the threat could be a lot worse. Please, please keep your distance. I'm sorry again about your husband, Mrs. Bickle. Thank you. And thank you for bringing Archie home. I can never repay the two of you for your kindness. Not to worry, Mrs. Bickle. My father used to say that rain does not fall on one roof alone. We are here to help each other. I must learn more about Mr. Bickle's friends and why Harlow is after them. You'll be hearing from me as soon as I know something. Thank you for your help today. Megtanuljuk az Avacadabrát, utána senki nem lesz ellenfél. Hol megyünk? Hogy tud egy ötödikes... Jaj, ilyen sötét van, elnézést. Hát nem látod. Sötét lettem. Ilyen késő van, vagy mi? Elnézést. Oké. Okay. Szóval megtanuljuk az Avacadabrát, után senki nem fog dacolni belem. Milyen küldék vannak? Ez még nem érdekel. Kövesd a pillangókat. Hány 23-as szintű vagyok, és az 30-as a pókos. De ez 18-as szintű. Menj a térképcsarnokba. Akkor elmenjünk a térképcsarnokba, de először hazamegyünk leszületelni a dolgokat. Szóval a térképe. Fél óránként ugye az, aki menni, de így is maximum szerintem 1 óránként hazamegyek. Deke would like to talk with you when you have a moment. Hoppá! Nem akarok semmit.
Oké. Na, az vajon hol van? Gondolom kapunk egy kis útmutatót, hogy hova is menjünk. Revelio. Elveked ebbe. Ja, ez a bűzös. Ja, itt nem lehet opponálni. Bocsánat, bocsánat. Elkettőszín. Ki kiabál? Revelio. Ilyen jó közel mentem a feladathoz. Hát mink a félvilágon? Pillanat. Nem ezt akartam. Hanem ezt. Confringo. I shall get in trouble for this. Mellékküldi, jó, majd legközelebb. This cannot possibly be as difficult. Ott vagyunk már, mondta a szamár. Revelio. Hát becsuk előttem, van ilyen. Miért kapsz egy átkot? Map! Ott vagyunk már! How nice to see you, my young friend. Ugh, I can't wait now. Az Istenbe megyek. Hát már fél sulin átfutottam, nem? Na, ez már kicsit ismerősebb hely. Már megyünk lefelé. Aloha Mora. Ah. Nem hagyjuk itt. Revelio. Bocs. Tudom, hogy mondani akartál valamit. Mugli. Nem engedtem az állatkát, igaz? Amit befogtam. Majd ezután. Hú. Ja, na most jó helyen vagyok. Ennél nem ott közelebb teleport, csak úgy kérdem. Vagy nem jót választottam ki? Ups. Valószínű nem jót választottam ki, igaz? Ezt is tudjuk. Megjöttem. You would be wise not to underestimate this student. Their aptitude for magic is beyond anything I've ever seen, and I've been teaching a long time. It is a joy to have such a student. It can be. There you are.
I received your owl. I was able to speak with Lodgok, the goblin I mentioned before. What did you learn? He and Ranrock were close once, but they had a falling out. You believe he can be trusted? I believe he's trustworthy, yes. He seemed sincere, and Sirona Ryan trusts him. Very well. Supposing he can be trusted, will he help us get to Ranrock? I retrieved a stolen helm. He hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence. You have been busy. Let's hope your efforts result in our learning something about Ranrock's plans. Lodgok did mention that Ranrock is searching for something, but he couldn't say what. Perhaps that helm will yield some answers. Ranrock is searching for something? I feared as much. I've heard an unusual amount of activity, goblins and wizards, I surmise, when visiting my portrait at my castle. Rookwood Castle? My former residence, yes. That castle is also the location of your next trial. You didn't see anything? Speak with anyone? I did not. In fact, I did not make myself known. I only recently returned there, and did not recognize, nor trust, anyone that I heard. I stayed out of sight, so as not to tempt my portrait's destruction. I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock. My descendant? A dark wizard? I'm afraid we've no time to waste. Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle immediately. Not only is it the location of the next trial, it is home to a source of power that would be devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time. However, I do not doubt your abilities. Find my portrait there as soon as you can. Very well, sir. I'm on my way. Best of luck. No time to waste. I'll meet you at Rookwood Castle. Szia, Will! Ma nem, a Carrefour Sales szimulátor akarok játszani majd. Most lehet, szerintem ebben most megint benne vagyok, de ezt a főküldetést most nem fogom elkezdeni. Mert szerintem több mint egy óra lesz. Nem inkább elmegyek uzsonnázni, és utána meg a Carrefour Sales szimulátorba belenézünk, mert jött hozzá update. De úgy most ma semmi. Revelio. Most... Szeretek kínozni, tudod? Krúció! És amint fejhatalmam lesz, Avakadabra! Nem, nincs leviószázás. Krúció van, meg később Avakadabra. Különben nem zavaz. Nem tudom, hogy téged mennyi érdekel a... Ez ugye... Oké, hogy mágia, de... Semmi köze a Harry Potterhez, még azelőtt van ugye 150 éve. Mert senki nem zavar. Különben holnap mik a te terveid? Babá. Nem akartam meginni. Ez így ugye sebezhetetlen vagyok. Ó, ez jó.
Hogy szállok le? Hújhá! No need to race now, my friend. Itt sem lehet hopponálni. Mert holnap, az biztos nem, ahhoz még nagyon messze vagyok. Az ágban ma 2 közepes boss győztem le. Szerintem csak jövő héten majd. A fő boss, fel akarok készülni. If it isn't Slytherin's newest broom talent. Ez itt mi? Just to get away from Professor Black and his iron fist. But then I remembered that I don't speak French. Hello, Imelda. Albie Week sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique, and that was the end of that. The nerve. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off in flying class with Clopton. Én nem hencegtem, kikérem magamnak. I don't know what people have said, but I certainly wasn't showing off. Tell that to the rest of the school. But it doesn't matter. Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers, and bumbling baboons. But for some reason, now people think you're competition. Ugh, I can't be having that. Perhaps I am competition. You can't be what passes for Slytherin these days. Pfft, ragged old hat's dropping its standards. Enough of this. Only one way to find out who's the better flyer. I hold one of the fastest times on this course. Let's see if you can beat it. Slytherin versus Slytherin. Igen, Crucio! Ja, igaz. Hosszan élni ugye nem jó. Várjatok, chatben nem lehet megnevezni embereket? De lehet. Mr. Will és... Várjatok egy picit. János... lehet. Nem értetek ki a chathez. Úgy. Látjátok, még én is tudok ilyet. Tudom mit, Will? Pihent ki magad, de szó szerint, és majd szólj nekem. Nem, inkább megkérdezem. Van még energiád játszani az itvó, mit tudom én milyen játéka, amilyet tegnap játszottunk. Tudod, kópos. Mert ezt vihetnénk holnap tovább. Ha van, akkor mikor jó neked? Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. Mit kell csinálni? Made it. A 22 kapu van? Iha! Én vagyok! Az új sötét mágus! Tényleg gyorsabb, de még nem is láttam, hogy hol van. Állj neki! Avacadabra! Crucio! Meg nem tudom én még mi. Itt az új sötét nagy úr! Senki nem győz le, se itt, se máshol.
A végén veszítsünk. Ott a cél! Világcsúcs! Did anyone else see that? Yeah! Itt az új bajnok! Na, most beszéljél! Jó! Akkor hónap az lesz, viszont akkor majd írj nekem, vagy itt is írhatsz, hogy neked mikor lenne jobb. Ebéd után, vagy uzsonna után, tudod? 12-15 vagy 16-15. Mennyi az időd? 2:20? 1:41? Dehogy csaltam. Én a sötét mágus vagyok. Bocsi, jó vagyok. Élvezzük a játékot, tudjátok. That's not... You must have cheated, you... Fine. You won. Don't think this is over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. Crucio! Nem. Challenge accepted then. Perhaps you have what it takes after all. We shall see. But don't get your hopes up. The next course near Irondale offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium, where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. Oké, akkor azt holnapra beiktatom. Addig pihent ki magad. I suspect Mr. Weeks will be glad to hear how I fared. Hát mindjárt visszamegyek. Mi van itt a söpűvel? Milyen ranglista? Hát második vagyok. Ha. Jó. Akkor visszamegyünk a bódba. De úgy mondja. Ó, akkor jó éjszakát, köszi, hogy itt voltál. Akkor holnap. Addig pihent ki magad. Jó ét. A lányok különben mind ilyen. Tudjátok. Hé! Elfelejtettetek valamit. Ez jár nekem! A győzelem! Yeah! My mother used to say I was lazy. Csokolom! Oh, you're back! With something to report, I hope? Igen, van. Ja? Mr. Weeks, I was able to set a record on my broom. Incredible! Miss Ray's must have been shocked. Tell me, how was the broom? A little turbulent and it's wanting for a bit of speed, but it fared well enough. I will say that it tended to drift a bit to the left on certain turns. Heard a slight swoosh when I dipped. Oh, thank you. That's precisely what I needed to know. Drifted, eh? I shall get to work immediately. Even the naysayers will be forced to admit that my work's had potential all along. Elméletileg, ugye nem csak a ruháinkat tudjuk update-elni, hanem a söpünket is. Lehet, hogyha ezt a küldetéseket csináljuk, akkor elérjük azt. I'm excited to hear more. I have a very good feeling about this upgrade. I guarantee you'll be pleased. Expect to hear from me soon. How to address the issue of altitude as it relates to speed? Nekem egy érzésem. De milyen sötét van? Jó, nézzük meg.
hogy ezt a pacikát mennyire tudnánk eladni. Amit ugye most szerezte. Hello again. I've got spectacular news. The broom upgrade's ready. Ha, stop by the shop when you can. Hát most jöttem ki. Ó, mindjárt jövök. Egy gyors volt, nem? Hova megyek? Nem? De itt is bemehetek, nem? Ó, ez másik üzlet. Elnézést! Megjöttem! Az mi ott mögötted? Őt be tudom itt fogni? Meg ezeket is be lehet itt fogni? Now, what sorts of Beast Buy products might you be looking to acquire? Csak 120? Hát nem igen fizet meg. Nem ezt akartam, bocsi. Hát, ide se jövök sokat. Állatot eladni biztos, nem? De menjünk vissza a söpüshöz, ami ilyen fogalmam sincs hol volt. Egy másodperc. Hol volt? Közöbb, nem, találkozás nem. Söpű. Vásárolj egy söpűfejlesztést. Már jövök is. Meg lesz a Turbo 4000. Mennyi az idő? Nem baj. Játszunk. Welcome back. I've arranged a special price on the broom upgrade for you. I truly appreciate all of your help. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Csináljunk egy kis pénzt is. Ó, ez egy... Hát miért nem mondtátok, hogy van egy jobb felsőm? I must tell you, Arthur Vogsmead's been by the shop asking about rumours of a broom upgrade. Without the information you provided, my work would have taken twice as long. Thank you again. It may sound ambitious, but I've already begun work on another upgrade, more difficult to perfect than the last. I wondered, would you be interested in joining forces again? There's another course near Arendale that Miss Reyes has mastered. If you were to test this first upgrade there, it may help me as I develop the next. Oh, you'll consider it, won't you? Benne vagyok. What more can you tell me about the next course? It's just a jaunt from here, south of Hogsmeade. Beautiful mountain views. The course was designed to test flyer stamina. Some of your classmates mentioned they were headed there, eager to see what Imelda has in store. A bit surprising, considering many of them expressed reticence at the idea of racing against her at all. I hope that won't deter you, and you'll give the course a go. At least think on it. Persze. Sounds as if you're really outdoing yourself. If I'm able to help, I will. Thank you. I know this recent success was only the beginning of what I can do for broom flight. Report back as soon as you can, and we'll be off to the races. Őt már legyőzted, János? Off to the races then. Aha. Különben éjszaka van, szóval vissza kéne menjünk a Roxfordba, és meg kéne nézzük a, tudjátok mit, a holdköveket.
Új, de jó nézek ki. Mert Oxfordban biztos, hogy még sok helyen van. Jaj, várjatok, tudom is hol volt még izé. Ilyen holdkő. Oxford térképe. Fent a toronyban... Valamelyik szobában volt. Nem itt volt. Asztronómia. Trófe belső vacak. Nem, szerintem itt volt valamelyik terembe, vagy termekbe. Menjünk oda. Lassan ugye itt az éjszaka. Kell még 4 vagy 3, szerintem 3 ugye, hogy ki tudjam nyitni a 2 szintű ajtókat. Oh. Ez nem lehet megkúciózni? Csak úgy kérdem. Lumos. Hát valahogy itt a közelben van. Ez fenn lesz, igaz? Vagy ez egy kép? Hát ugye az Isten, menjünk följebb. Szerintem ahol itt lesz. Aha. Revelio. Lumos. Ilyen messze? Revelio. Hoppá! Na! Ott is van! Lumos. Hát jó messze elvitték. Fagyjunk, hogy itt volt kö. Bagolja lehet valamit csinálni. Azon kívül, hogy tök jól néz ki. Egy közös képet vele csinálni, vagy valami. Hát, nem lenne túl jó kép. Le tudunk menni. Revelio. Ennyi? Ó, vezzük. Na, akkor nem itt van. Valamelyik tanteremben tudom, hogy van. Nem tudom feltenni. Valahol a legmagasabb toronyba kéne lennie. Bájittal? Nem, jóslás teremben lesz.
Revelio. Be kell gyújtsam? Nem. Még 3-at össze kell szedjük a 2-es szintűekhez. Úgy emlékszem, hogy itt van. Itt is van, látjátok? Viszont még nincsen úgy éjjel, hogy ezt be lehessen szedni. Miért beszélgessek vele? Bár akkor megy az időben, azt nézzük. Professor, do you have a moment? I do. I was wondering how you decided to teach divination. The art of divination is an important yet often misunderstood branch of magic. Those of us who possess the sight are rare, and, as is often the case with the unique among us, we can frequently be misread, even feared. When I was granted the opportunity to teach others about my gift and the good it can do, I was most grateful. I see. Natty told me that you and she moved here from Uganda, where she had attended Wagadu. Yes, Natsai and I both loved Uganda and Wagadu, but we are happily settled here now. I had foreseen such a change, but did not know the details until it occurred. I was glad of the outcome. You would be wise to remember that the consequences of our actions are complex. And so, divining what is to come is not as simple as gazing into a crystal ball or studying the bottom of a teacup. I find it truly intriguing, even if I don't fully understand it. Intriguing. That is one word for it. And I'm certain you will come to understand many things more deeply in the days ahead. You are a student at Hogwarts, after all. It cannot have escaped you that we in the Wizarding world are forever navigating the seemingly inexplicable. Of course, Professor. Now, I know that we both have places to be. Not because I have the sight, mind you, but because I am a professor and you are a student. I have enjoyed our conversation. Student vagyok. Még nem tudjuk felszenni, hiába van este. Azt nem tudja valaki, hogy mutatja... Hoppá, szétmérszéken. Mutatja valami játék az, hogy mennyi az idő? Mert én pontosan időt még sehol nem láttam. Az a baj. Találgatni kell, hogy most mennyi az idő, mert olyan éjféltől lehet ezeket beszedni. Jó, akkor hol vagyok különbe, várjátok? Jóslásteremben vagyok, igaz? Ide egy kicsit később visszajövünk. Visszamegyünk a titkok szobájába. Vagy szükségszobája. Elengedjük a pacit, addig megy az idő úgyis. És szerintem ezek is már megint elkészültek. Hát. Ide hányszor kell jönni, basszus, hogy az ember minden fél óránként maximum vissza kell jönni. Hogy mindent lesz egy és menjen tovább, ugye? Ettől tartottam én is. Mert éjfél után lehet ezeket fölszedni. Ilyen találgatós, hiába van este, még nincs este. Jaj, nem! Nem. Várjátok. Izéka, Csikócső, gyere vissza! Vagy széles szány. Ha itt hagyom, akkor szerintem nem fogok tudni repülni. Van egy jó érzésem. Pillanat.
Hogy túl messze van? Úgy. Oké, azt hiszem valamit találtam közben, igaz? Vagy jobb sipka. Nézzük csak meg. Egy picivel jobb. Ó, Isten. Egy óránként jut eszembe menteni. És akkor menjünk vissza. Tudjátok hova. Jóslástelenben voltam, vagy hol voltam? Na. Aha, jóslás. Most már remélhetően már elég idő van. Elég késő van, hogy fölvegyük. Hú, 16 óra. Jó, még ezt fölveszem, fiúk, lányok. Jelenleg más úgyse jut eszembe, hogy hol van. Volt kő. Még 3 kell a 2-es szintű zárkinyitáshoz. Vagyis ha ezt fölveszem, akkor már csak 2. Aha, most föl lehet. És akkor még 2 kell nekünk. De hogy hol van még 2, az egy jó kérdés. Vagy lehet, hogy reggel még egy kicsit keresgélek. Itt vagyok. Vagyok. Könyvtár! Ott is csak van, nem? Rebellion. Csak van itt is. Már bujkálnom nem kell itt különbe? Az ami kiút. Rebellion. Hát volt egy ilyen előérzetem. Rebellion. Pillanat, most be ne gyulladj. Nem láttam semmit. Talán az a mellettem. Rebellion. Kicsit itt még körbenézünk. Kéne nekem. Kérdés az, hogy hol van. Az egész könyvtárban nincs egy holt kő sem.
Ez érdekes. Pedig nem mertem fogadni, hogy itt lesz. Revelio. Ugye most van ilyen, most kell megnézni ezt. Revelio. Hát ilyet. Hoppá! Aloha Mora. Meg másra adjunk már ki. Revelio. És miért jöttem ide be? Azon kívül nincs itt semmi. Ez egy eléggé szegényes szoba. Professor Sharp, do you have a moment? Depends on how you intend to use it. I saw an aura badge on your desk and was wondering if you could tell me more about your time as an aura. Observant. I suppose I could indulge you for a moment. Spent years tracking down reprobates who dealt in artifacts of dark magic origin. That seems a bit more dangerous than teaching potions. Often, yes. Though I've seen some remarkably creative concoctions brewed in my class. I enjoyed a great deal of success as an aura. However, success can make one complacent if one's confidence is not tempered by humility. One overstep in battle changed everything. May I ask what happened? Yes, well, I suppose it's a matter of record. My partner and I had tracked a suspect to a harbor in Scarborough, trying to smuggle shrunken heads of all things. I had deduced that he was working alone. I was mistaken, and they knew we were coming. From the moment we stepped onto the ship, well, I barely escaped with my life. My partner wasn't so lucky. I suppose being an aura is dreadfully dangerous. I'm sorry. It is at that. But survival is not guaranteed for any of us. Pay attention. And not just within my class. This is what I must impress upon you all. A potion and a poison may be a mere breath apart, until you consume the wrong one. Well said, Professor. Jó. Egész jó foglalkozása volt. Kicsit veszélyes, de ez van. I think there were doxy eggs as well. Revelio. Nem hiszem, hogy találok még egyet-kettőt. Hoppá, itt sem voltam még. Ez már hányas szintű? Még egy kicsit gyűjtögetek, fiúk, lányok. És akkor ennyi. 16, mondjuk azt 16-kor abba hagyom, akkor egy kis szünet is, akkor 17-15-kor megnézzük a KFOS Simulator 2023-nak az update-jét, ami 2 napja jött. Ó, ez már meg is van. Amíg éjjel nem lesz, mondjuk azt. Vagyis amíg éjjel van. Az szép volt.
Revelio. Ja, ott egy szobor. Levioso. Mert még egyet akarok csatázni, megmondom néktek. Revelio. Sőt, menjünk csatázni, én azt mondom. Ha már van átkom. Merlin próbálja. Jaja. Tiltott rengetegbe, biztos lesz valaki, akivel szembe lehet szállni. Na nézzük. Revelio. Itt már voltam. Tehát itt van valami állat, amit el lehet kapni. Golyó? Golymó, aha. Fulkász. Egyikben sincs sok pénz. Valaki van is itt előttem. Fogadjunk pókok. És a pókok nem használnak pajzsot. Pók? Nem. Jó napot! Jaj, csak nem fáj. Szegényke, nem? Ez nem póktából. Az igaz? Pillanat. Póktana. Hát pókoknál biztos, hogy nincs pajzs. Vagy van? Nincs. Tudtam már, igaz? Hogy jutok oda? Kifüstöljük őket. Most nem emlékszem, hogy a pókoknál van valamilyen... Hát olyan mehet ivadék is. Csokolom! Confringo. Protego. Pillanat! Kifogytam! Expelliarmus. Defender. Confringo. Nem így? Csak egyet kaptam. Confringo. Itt van még valaki. Látom a mappon. Pont mellettem. Vagy fönt.
Közben hajnalodik, ahogy látjátok, szóval akkor ennyit a holdkövekről. Ja, Napot! Ez lesz a kedvenc mágiám. Megkezdem is hajnálni őket. Megjöttem. Jó napot. Itt van egy tábor, amit én már egyszer kipucoltam, de gondolom visszaszpónolnak, hogy ugye mondjuk úgy mindig legyen content a játékban. Ezt még elintézzük, jó? A krúciónál nincs jobb. Vadolzó? Ja, jó estét! Ennyi? Elkezdtem élvezni a krúciót. Jó, hazamegyek. Úgyis reggel van. Küldetések. Hát fiúk, lányok. Megszereztük az első, tudjátok minket, átkunkat, a krúciót. Hoppá. Kalandozgattunk. Szerintem egész jó volt a mai nap. Nem főzni akarok. Elmegyek ebédelni, elnézést, uzsonnázni, és akkor utána megnézzük, amit mondtam nektek, a játék update-ét. Olyan 17-15-től, én azt mondom nektek. Úgy. És innen folytatjuk majd. Valószínűleg holnap délután, mert utána meg ugye, most beszéltünk ugye vele, akkor tudjátok, folytatjuk a kópos gémet. Küldetések mentünk. Szóval köszönöm ismételten mindenkinek a figyelmet, Anubis voltam, további szép napot, hamarosan találkozunk, addig is, sziasztok!